Vagyis sziasztok, az előző sziasztok biztos lemaradt. Az a lényeg, hogy most az amerikai suli folyosóján vagyok, és nagyon para, mert full csönd van, és mindjárt érzem, hogy valaki ide fog jönni, szóval megmutatom nektek. Így néz ki egy folyosó. Ugye milyen érdekes? Amúgy csak többen kértétek, hogy csinálják az amerikai suliról még videókat, szóval íme itt van, megmutatom, hogy az én szekóm az a 216-as. Itt van a kód. Íme azzal kell odaadom úgy, hogy kettő, várjál, nagyon nehéz kinyitni mindjárt. Jaj, ki is nyitódott. Így néz ki belülről, nem tudom mennyire látszódik. Igen, most ezek csak ilyen kis vágatlan videók, de hát érdekel titeket, meg kértétek, szóval tök menő, szóval így, tudom, benéztek a matek terembe, hát full sötétség van, szóval talán azt majd egy másik videóban fogom megcsinálni. Itt vannak ilyen kis felhívások dolgokra, így felírják a nevüket, és amúgy itt vannak ilyen kis tablók, ami amúgy az érdekes, hogy itt, hogyha egy suliban van tabló, az tök különlegesnek számít, szóval itt vannak ezek a suli tablók, és ami a legmenőbb, nem tudom mennyi, ott van, nézd, ez ilyen tűzriasztó, ott, úgy, nagyon menő, és amúgy ott van a kamera, és így nézheti, hogy a kamera az vesz, természetesen tűzriadó, minden. Húha, jön valaki. És bemutatom nektek az osztálytársamat. Don't, I'm sick and ugly. Amy, you are in. I'm sorry. They love you. They don't. Szeretitek, ugye? És itt vizet lehet inni. Megnyomta a lábával, és folyik a víz. Move, wait. És hogyha oda, akkor vizet is lehet. This counts how many bottles. És ez számolja, hogy mennyi bára üveg, már nem tudok magyarul. I forgot how to Yeah, speak how many Hungarian. bottles? Telefon! Gyönyörű. És itt a WC. Hát ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, nyomj egy lájkot, nagyon-nagyon őrült vagyok, és őrültnek néznek, szóval szeressetek, hogy miattatok hülyét csinálok magamból. Íme, jó, még egy kicsi folyosó, így néz ki. Szóval kb. Ez a sulinak a fele, és hogyha kinézel, akkor nem tudom, sötét van, szóval ezt látod. De így megpróbáltam megmutatni. Úgyhogy